Felhívjuk a lakosság figyelmét, hogy a katasztrófavédelem és a tűzoltóság arra kéri a lakókat, hogy lehetőség szerint maradjanak otthon. Felhívjuk a lakosság figyelmét, hogy a katasztrófavédelem és a tűzoltóság arra kéri a lakókat, hogy lehetőség szerint maradjanak otthon. Felhívjuk a lakosság figyelmét, hogy a katasztrófavédelem és a tűzoltóság arra kéri a lakókat, hogy lehetőség szerint maradjanak otthon. Felhívjuk a lakosság figyelmét, hogy a katasztrófavédelem és a tűzoltóság arra kéri a lakókat, hogy lehetőség szerint maradjanak otthon. Felhívjuk a lakosság figyelmét, hogy a katasztrófavédelem és a tűzoltóság arra kéri a lakókat, hogy lehetőség szerint maradjanak otthon.